Természetesen az is baj, hogy sokan megszegik a közlekedési szabályokat, de szerintem ennél sokkal nagyobb probléma, hogy többségük közben nem is tud róla. Több szabály fölött egyébként, mintha eljárt volna az idő. Ha ezeket mind betartjuk, akkor a hazai forgalmi viszonyok között már szinte képtelenség vezetni. Igen, de mondjuk a hazai utakon nem csak a szabályokra nem figyelünk, hanem a jelek szerint egymásra sem. Pedig itt egy jó ötlet. Évente több ezren vesztik életüket közlekedési balesetben. A sebességkorlátozások, a szigorú szabályok, büntetések enyhítenek ugyan a helyzeten, de a balesetmentes közlekedés mindenki számára vágyálom marad. Vagy mégsem? Ez egy északnémet kisváros, Boomte, ahol tavaly május óta egyetlen baleset sem történt. A Magellán átszelte fél Európát, hogy kifaggassa a helyiség polgármesterét, az egyedülálló statisztikatitkáról. Olyan magyarázatot kapunk, hogy nem hiszünk a fülünknek. Egy új közlekedési rendszert vezettünk be, nincsen egyetlen tábla sem sehol. Az utakról nem csak a stop és megállni tilos táblák hiányoznak. Nincsenek útburkolati jelek, egyirányú utcák és közlekedési lámpák sem. A fehér barázdált csík is csak a vakok tájékozódását segíti. Mintha itt az egész kreszt eltörölték volna. Az emberek a szabályokra hagyatkoznak. Ha elsőbbségen van, azt gondolom, senki sem jöhet, ezért nem is kell figyelnem. Ha ezt a szabályrendszert megszüntetem, mindenki kicsit bizonytalan lesz. Minél inkább bizonytalan, annál óvatosabban vezet. Boomtéban tehát nem tiltanak szinte semmit. Nincsen szabálytalan parkolás vagy áthajtás a piroson. Híre hamva a kerékpárútnak és a járdaszigetnek. A gyalogosok és a bringások ugyanazon a területen osztoznak, a vörös kővel burkolt utcarészek összemosódnak. Természetesen zebra sincs. Már csak haba tortán, hogy mindez még szép is. Ez azt jelenti, hogy ott megyek át a másik oldalra, ahol akarok? Ott, ahol akarok, de figyelnem kell, hogy az autós meg akar-e állni, meg tud-e állni. Fel kell vele vennünk a szemkontaktust, jeleznem kell, hogy át szeretnék menni. Azonnal megtudják, hogy élve át tudok-e kelni egy zebrátlan főúton a kamionok között Boomtéban, de előbb nézzük, mit szólnak az emberek a különös, kereszt nélküli mindennapokhoz. Boomtét 9000-en lakják, ám jelentős átmenőforgalmat bonyolít. Naponta 10-12 ezer jármű halad át itt. Korábban napirenden voltak a nem ritkán súlyos balesetek is, ezért tavaly májusban a belvárosban egy új közlekedési rendszert léptettek életbe, egy holland példát követve. Persze nem mindenki elégedett. Ez az úr is ellendrukker. Én azt vettem észre, hogy az embereknek fogalma sincs, hogy kéne vezetni. Éppen ez a lényeg. Ebben a kereszteződésben történt korábban a legtöbb baleset. Hiába vigyázták a közlekedőket lámpák, táblák és útburkolati jelek. Most látszólag teljes a káosz. Figyeljék meg, hogy az autósok egy része körforgalomként értelmezi a kereszteződést, és körbe megy. Mások szerint ez egy egyenrangú elágazás, és egyenesen áthajtanak. Ahány ember, annyi megoldás, de működik. Egyetlen baleset sem volt itt, mióta életbe léptettük ezt a rendszert. Erre a város széli telepre kerülnek a rendszer idegen útjelző póznák, és a mi haszna táblákat is ide száműzték a közlekedési mérnökök. Ez egy fontos tábla, ezt miért tették le? Ez fontos tábla, mert itt sok az iskolás, de nekünk az az elvünk, hogy ne kizárólag a gyerekekre figyeljünk, hanem mindenre. Sok szülő reklamál, de a zéró baleseti statisztika az új rendszert igazolja. Ezek a táblák egy évvel korábban még Boomtéban szabályozták a forgalmat. Azóta történt egy kis átalakítás. Nincsen például sebességkorlátozás. Mindenki egyenrangú. Bárhova be lehet hajtani, viszont folyton figyelni kell. Boomtéban mindössze egyetlen alapvető szabály létezik. A jobbról jövőnek elsőbbsége van. Mivel a tábla erdő nélküli rendszer teljesen új volt nekem, felkerestem egy hivatásos vezetésoktatót, és vettem néhány leckét. Első számú szabály, kölcsönös óvatosság, kölcsönös nagyvonalúság. Remélem ez menni fog. A forgalomban azt tapasztalom, hogy ha nincsenek szabályok, lámpák és a többi, elég gyámoltalanul érzem magam. Így aztán, bár erre egy tábla sem kényszerít, 50 helyett 30-al hajtok, és nagyon koncentrálok. Itt egy kicsit figyelni kell. Persze nem mindenkire van ilyen hatással a nagy szabadság, vannak, akik visszaélnek vele. És mivel semmit sem tiltanak, senkinek nem kell aggódnia a büntetés miatt.
Itt ilyen nem létezik. Ő itt rosszul parkol, így nem lenne szabad, mert erre elég szűk a hely. Ez zavarja a forgalmat. Ha jön egy kamion, alig férnek el egymástól. Meg fogják büntetni? Nem. Günther keze közül sok diák került ki az új rendszer életbe léptetése óta, de mindegyik kölyüknek elnyerte tetszését. Az övét nem különben. Az új rendszert azonnal beépítettük az oktatásba. Most éppen egy német autópályán száguldozunk. 150. 160. Megtehetjük, mégsem kell félnünk a fényképektől vagy a zsaruktól. Nem azért, mert nem érnek utol, hanem mert Németország nagy részén a strádán nincsen sebességkorlátozás. Itt is a sofőr dönt a sebességről. Ehhez azért, hogy úgy mondjam, kell egy közlekedési kultúra. De kanyarodjunk vissza Boomtéba, és nézzük meg a rendszert a másik oldalról, például a bringásokéból. A rendszer okés, persze mindig nagyon kell figyelni. És most jöjjön a gyalogos teszt. Az utca tetszőleges pontján lecövekelek, láthatóan át akarok kelni. Néhányan elhajtanak mellettem, de van, aki megáll és átenged. A rendszer tehát mondhatjuk nem tökéletes, hiszen mindig vannak emberek, akik figyelmetlenek, vagy egyszerűen fütyülnek a többi közlekedőre. Ők megússzák büntetés nélkül, amin persze lehet idegeskedni, nem szabad azonban megfeledkezni róla, és ez a legfontosabb, hogy 9 hónap alatt csak egyetlen koccanás történt. Valaki nekitolatott ennek a lámpaoszlopnak. Egyébként